Sziasztok! Van egy jó hírem és egy rossz hírem, kezdem a jóval. Ahogy a mellékelt felvétel mutatja, újra repülhettem. Egy hónap késéssel végül választ kaptam az elsődleges felülvizsgálati kérelmemre, és szerencsére a hatósági repülőorvosok nem zárkóztak el teljesen az érveim előtt. A rossz hír viszont az, hogy az OSL korlátozást nem törölték, hanem lecserélték egy másik korlátozásra, ORL-re, ami továbbra is nagyon megnehezíti számomra a repülést. Az ORL korlátozást tüdő és szívát ültetettek, valamint 2-es típusú inzulinos cukorbetegek számára kell adni, és ebben a formában az újfajta korlátozás is megalapozatlanul szigorú. De legalább lehetővé teszi az önálló repülést is azzal a feltétellel, hogy eközben senki sem tartózkodik a gépen rajtam kívül utasként vagy másik pilótaként. Ez a lehetőség komoly dilemma elé állított. A folytatás előnyei és hátrányai így álltak szemben egymással. Egyrészt lehetőségem adódik önállóan repülni, meg tudom hosszabbítani a jogosításaimat. Egyszerűsödik egy-egy túrarepülésre az időpont választás, az módosítás, nagyobb távolságokat lehet egy tankolással lerepülni, kisebb a felelősség, és ezért kockázatosabb helyzetek is vállalhatóak. Másrésztől viszont a repülésem költségei nagyon megnőnek. Mivel nem lesz lehetőségem költségtérítés vagy költségmegosztást kérni az utasoktól, sem megosztozni egy hosszabb útvonal több szárán más pilótákkal. Az összes költség előteremtése egyedül rám marad, és így csak keveset tudok majd repülni. A repülések között hosszú időszakok fognak eltelni, amelyek növelik a repülésbiztonsági kockázatokat. A fejtörés eredményeképpen végül lemondtam egy másodfokú felülvizsgálati kérelem beadásáról, és ehelyett inkább elkezdtem szervezni a visszatérésemet a repülésbe annak érdekében, hogy lerepülhessem a tavaly már előkészített adriai körtúrámat. Mivel ekkor már több mint fél éve nem repültem, és 4 hónapja semmilyen kapcsolatban nem álltam a kisgépes repüléssel, az alábbi folyamaton kellett végigmennem. Egyeztettem az üzemeltetővel az új korlátozásról, hogy ezt elfogadják-e. Visszairatkoztam a kisgépes repülés híreire, visszanéztem a tavaszi VFR repülésbiztonsági fórum előadásait, leraktam az időszakos bérlői elméleti vizsgát, alaposan felkészültem egy ellenőrző repülésre elméletben, megfeleltem az oktatós üzemeltetői készség ellenőrző repülésen, megszereztem az üzemeltetői megbízást a repülőgépekhez, visszakaptam a foglalási rendszerhez való hozzáférésemet. Mindezek további 1 hónapot vettek igénybe, és egy újabb hónap felkészülés után sikerült megrepülnöm az adriai körtúrát, amivel meg tudtam hosszabbítani mindkét szakszolgálati jogosításomat 2025 közepéig. Ahogy az idő engedi, az idén még biztosan jelentkezem videókkal az adriai repülős túráról. Addig is kékeget és sok jó leszállást kívánok nektek. Sziasztok!